Kutatásait feldolgozták az adatokat, úgyhogy indul a nyertes kereső. Szerettem én, hogy veszélyes tőle. Elolvoltam. Tudom. De Péter, sajnos nem tudtam lóválni. Viktória, a győzelem istennője. Most nézzük, hogy milyen nyeremények születtek ezen a héten, és milyen eredmények a Jokerben. Két találatosból 4526 darab volt, 1000 forintot érnek ugye egyenként. A 10.000 forintos része 3 találatos, ebből 487 volt. Nézzük a négyeseket, 53 darabot találtunk, 100.000 forint a nyertesek jutalma. 5 találatos a Jokeren, 6 darab volt, 1 millió forintot nyertek egyenként, és nézzük, hogy volt-e 6-os azaz teli találat a Jokeren ezen a héten. Hölgyeim és uraim, már is kiderül, szóval nem volt 6 találatos a Jokeren, így a jövő heti várható főnyeremény 80 millió forint! Lássuk, hogy a héten hogyan alakult a Luxor. 21.593 darab képet számoltunk, 555 forintot nyertek, 51 darab keretünk volt, 41.680 forintot kaptak tőlünk, első képtalálat 142 volt, 5.615 forintot kaptak, első keretből egy darabot számoltunk, 1.062.870 forintot nyert tőlünk, Luxor teli találatból is egy darab szelvény született, 7.444.095 forintot nyert, és jövő héten a várható főnyeremény 39.298.417 forint. Na és akkor most nézzük az 5-ös lottó nyerőszámai, mik voltak. Láthatják, és nézzük az eredményeket, a találatokat és a nyereményeket. Több mint 101.002 találatos volt, egyenként 1165 forintot érnek és nyertek. 3-asból 3658 darabból 16.615 forintért. Nézzük a 4 találatosokat. 26 darabot találtunk, 2.207.860 forintot érnek és nyertek ezzel. És nézzük, hogy ezen a héten volt-e az 5-ös lottó találat. Nem volt! Az 5-ös lottó 595 millió forint!